Sziasztok! A mai videóban Pueblában jelentkezem be. A mai téma pedig, hogyan ismerkedtem meg a mexikói feleségemmel. Ez a dali jelenti, vágjunk bele! Az előző videóban részben érintettem már a kérdést, most viszont a megismerkedésünk körülményeiről, a távkapcsolat kihívásairól és az elmúlt évéinkről szeretnék beszélni. Minden 2013-ban kezdődött, amikor is visszatérhettem a gyerektáborba, Pennsylvániába. Ha még nem hallottatok róla, akkor gyorsan felvázolnám, hogy mit is takar ez a USA-ban levő gyerektáboroztatás. Gyakorlatilag ugyanolyan táborok a nyáron, mint bárhol máshol a világon. A táborozók általában jómódú amerikai családból származó gyerekek, a személyzetet az pedig a világ minden tájáról jövő fiatalok, egyetemisták alkotják, úgy Ausztráliából, Új-Zélandról, Kínából, Közép-Európából is nagyon sokan, Brazíliából, Mexikóból, és vannak amerikaiak, britek is. Jellemzően az anyanyelvi beszélők azok, akik a gyerekekkel foglalkoznak, programokat szerveznek nekik, a különböző közép-európai, kínai, mexikói személyzet, az pedig kiegészítő személyzetként működik, konyhán, takarításba, karbantartásba vesznek részt. Még a gyerekek érkezése előtt vannak különböző ismerkedő, összeszoktató programok a személyzet tagjainak. A fiúk és lányok egyébként szigorúan külön helyen vannak elszállásolva, de ettől függetlenül azért ezeken a programokon lehet ismerkedni, illetve a munka során is, sőt, hát leginkább a munka után. Tábort is el lehet hagyni engedéllyel, és akkor el lehet menni egy Dunkin' Donutsba mozizni, programokat szervezni, sőt, szabadnapok alkalmával akár buliba is. Hát én ugye a karbantartóknál dolgoztam, és az első beszélgetéseink, az ismerkedésünk is ehhez köthető. Le kellett festenünk az egész kosárlabda csarnokot, kívül belül oszlopokat fölmászni mindenhova. Úgyhogy ott kezdtünk el beszélgetni, annak idején a párom kevéssé beszélt még angolul, én gyakorlatilag semennyit sem spanyolul, és akkor egymást tanítgattuk így különböző témakörök szerint állatnevekbe, színekbe, ilyen egyszerű dolgokkal. Aztán Anitát helyezték a konyhára, úgyhogy egyre kevesebbet láttuk egymást napközben, én viszont egyre inkább vártam az étkezéseket. Hát és mivel a kaja az nem volt a leghíresebb, így azért elég egyértelmű volt, hogy ez miatta van. Komolyodott a kapcsolatunk, volt egy kis kultúrsokk is, ugye az eltöltött programoknak köszönhetően én már úgy gondoltam, hogy mi járunk, ő pedig mondta, hogy hát azért ez úgy működik, hogy erre rá kell kérdezni. Úgyhogy nyilván ettől a ponttól kezdve még inkább közösen szerveztük a programokat, illetve a tábor utáni szokásos ilyen utazásokat is már együtt terveztük meg. Az amerikai fiataloknak ugye van akár saját kocsijuk is, vagy ott bérelhetnek, úgyhogy ilyen szabad napokon is voltak utazásaink, például elmentünk a Delaware folyóhoz fürdőzni, illetve talán a legjobb utunk az Philadelphiába volt. Sosem fogom elfelejteni, egy ilyen pick-up teherautószerűségbe utaztunk, a pontos létszámra már nem emlékszem, de egy legalább 8-10, és ugye hát például a platón nem szabad utazni, úgyhogy egy ponyvával takartuk le magunkat, hogy amíg a táborból elérünk Phillyig, addig ne vegyenek minket észre. Na most a ponyva az rohadt dzsúvás volt, úgyhogy amikor megérkeztünk és kiszálltunk a parkolóba, akkor ilyen koszos arccal, meg teljesen tetőtől talpig porosan, akkor úgy nézett ki, hogy a 5-6 mexikói meg én ugrálunk le a platóról, mint akik most léptek át illegálisan a határon. Ezután így koszosan be az előre lefoglalt hotelbe, úgyhogy jól indult a kirándulás. Ami miatt nagyon emlékezetes maradt számunkra ez az út, hogy talán itt maradtunk először úgy igazán kettesbe, esett az eső, és hát ilyen sétákon, szóval az egész egy ilyen nagyon romantikus élmény volt. Az egész munkavégzés az körülbelül ilyen 2-3 hónap szokott lenni attól függően, hogy mennyi időre alkalmaznak. Mondanom sem kell, hogy alig vártuk a tábornak a végét, hogy utána is utazhassunk, a terv az pedig New York City volt. Itt már ugye igazán kötöttségek nélkül szabadon
mozoghattunk, ráadásul nekem nem az első utam volt, úgyhogy nagyjából meg is tudtam mondani, hogy merre menjünk, mit érdemes csinálni, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon jó élmény volt. Aztán én még egy napot maradtam New Yorkba, hogy utána kövessem Pueblába. Az is egy izgalmas élmény volt megérkezni a kis pueblai reptérre, ahol az apukájával várt, akinek ugye természetesen nem volt elmondva, hogy mi már egy párt alkotunk. Szóval hivatalosan, mint egy barát voltam itt, és tölthettem el gyakorlatilag 2 hetet Pueblába egy mexikói családdal. Adódott a kérdés, hogy hogyan tovább, és ugye hát távkapcsolat mindenkinek a rémálma, úgyhogy 10 000 kilométer választ el bennünket, mi lesz velünk. A szándék megvolt, ugye a kérdés az volt, hogy ez hogyan kivitelezhető pénzügyileg, időben, stb. Azt el kell mondanom, hogy kezdetben tök jó dolog így jönni-menni, nagyon izgalmas új dolgokat felfedezni. Először úgy volt, hogy az Ani jött, így októbertől decemberig, aztán én jöttem egy fél évre ide tanulni, úgyhogy így telt a kezdeti időszak. Aztán megint ő jött, megint én. Ugye meddig fenntartható ez érzelmileg is, pénzügyileg is, sulit is be kell fejezni, különböző céljaink voltak, úgyhogy mindez így rakódott idővel. És hát a legfontosabb kérdés, hogy tart-e valahova a kapcsolatunk, és ha igen, akkor hova tart? Húsz évesen elég nagy kihívás, sőt szerintem még idősebb fejjel tapasztaltabban is. Ugye hosszú távra kell tervezni, és rengeteg az ismeretlen faktor. A másik dolog ugye, hogy szép dolog tervezni, de egész más a szándék, és egész más, amikor az ember napi szinten találkozik a kihívásokkal. És legyen ez akár egy kultúrsok, amiről hosszú ideig azt hittem, hogy ez így működik, és kiderül, hogy igazából nem. Tehát sok-sok ilyen apróság lehet. És ami nagyon érdekes, hogy ez még akár így évek után is előfordulhat. És hogy mire gondolok, igazából mindennapi életnek a legegyszerűbb dolgai, akár csak az, hogy beilleszkedni egy másik kultúrába, másik országba, még a legjobb szándékkal is kihívásokkal teli. Ugye más az origó, ahonnan nézed gyakorlatilag az életet, hiába érted meg a kultúráját a másiknak, akkor is a saját viszonyrendszered szerint ítéled meg, és nagyon nehéz elfogadni, vagy beilleszkedni abba a másik kultúrába. Hosszú lenne a kihívásoknak a listája, és nem is célom igazából az, hogy így ilyen nagyon negatív irányba tereljem ezt a videót. Egész egyszerűen azt szeretném kiemelni, hogy a szándékok és a megvalósulás között ugye van egy út, amit meg kell tenni. Tehát ti hogyan készülnétek fel az ismeretlenre? Szerintem egyszerre izgalmas is, és egy kicsit ijesztő szituáció is. Így jutottunk el 2015 nyaráig, ahol is hát jött egy fordulópont, megtörtént a lánykérés.
Mindent elterveztem, senkinek nem szóltam, tehát se a családom, se barátok, senki nem tudott róla, hogy ezt tervezem. Helyszínnek pedig egy balatonparti mólónak a végét választottam, mindent megterveztem, kivéve azt, hogy ugye ott valószínűleg emberek is lesznek, úgyhogy, és tele volt horgászokkal, úgyhogy a szívem az majd kiugrott a helyéről, hogy most mit fogok tenni, és minthogyha valami csoda történt volna, ott álltunk egy 5-6 percet, és mondta a párom, hogy most már akkor menjünk, vagy most mire várunk, és egyszerűen, mintha megérezték volna a horgászok, mindenki összepakolt, és elmentek, és akkor én úgy éreztem, hogy jó, akkor ezzel én megkaptam ezt a felsőbb megerősítést, hogy akkor mehet a lánykérés. Annyira sikerült jól titokba tartani, hogy mindenkinek a reakciója jól sikerült. Párom se akarta elhinni, hogy valóban megtörténik, illetve hát amikor elmeséltük barátoknak, szülőknek, szó szerint köpni nyelni nem tudtak. Az ezt követő 2 év pedig hát gyakorlatilag az esküvő szervezéssel telt, és hát ugye be kellett szerezni egy csomó olyan papírt, amit mondjuk 2 azonos állampolgárságú fél között nem szükséges, úgyhogy ez is időbe tellett, illetve meg kellett szervezni az utazást a rokonoknak is, és hát még volt egy esküvő, amit le kellett szervezni, úgy nem mellesleg. Anélkül, hogy nagyon hosszúra nyújtanám ezt a sztorit, volt egy olyan momentum, amikor azt hittem, hogy nem fog sikerülni a házasságkötés, ugyanis hát ugye vannak különböző papírok, amiket felülhitelesítenie is kell az adott országnak. Ugye ebben az esetben a magyarországi mexikói nagykövetségre kellett volna bemennünk, de hát nyilván egy hivatali ügyintézés az egy kicsit macerásabb annál, mint hogy mi most kitaláljuk, hogy most ezt vagy azt szeretnénk. Így hát gyakorlatilag minden személyes kapcsolatunkat be kellett vetni. Tényleg ilyen külügyi minisztériumban levő ismerősön keresztül kellett egy időpontot szereznünk, hogy minden időben elintéződjön. Ugye már le volt szervezve az esküvő, meg voltak véve a repülőjegyek a rokonoknak, tehát rengeteg pénz el volt költve, meg hát ugye szerettünk volna már a végére érni az egész folyamatnak, úgyhogy ez egy nagyon rázós pár nap, pár hét volt, amíg ez rendeződött. Egy kis családias esküvő volt, a Balaton partjára szerveztük, úgyhogy mindig úgy fogok rá visszagondolni, hogy ez a mi helyünk ott. Azt a pillanatot se fogom soha elfelejteni, amikor először megfordultam és megláttam őt mennyasszonyi ruhában. Aztán persze voltak a vicces részei is a sztorinak, hatalmas szél a Balaton partján, úgyhogy mindjárt azzal kezdtük, hogy a vázákat, amiket kiraktak, a víz elborult majdnem rá az összes papírra, úgyhogy az anyakönyvvezető az szerintem megbánta, hogy elvállalta ezt a házasságkötést. Ugyancsak az időjárásnak köszönhetően szegény anyakönyvvezető haját keresztbe fújta az arcán a szél, folyt volna már az orra, de végigcsinálta, úgyhogy le a kalappal előtte. Aztán még koronázásképpen a vége fele még megjelent valaki ott fürdőnadrágba, egy szál fecskébe, oda támaszkodott a kerítésre, és nézte, hogy most mi történik ott az apartmanok előtt, ahol ő lakik. Kezdetektől fogva voltak, akik így megkérdőjelezték ennek az egész kapcsolatnak a létjogosultságát, meg hogy a távkapcsolat az nem működik, és hát elég erős volt a kapocs köztünk, szerencsére, hogy ezeken így túl tudtunk lendülni, ezeken a kihívásokon. Kulcsmomentum az mindenképpen a lánykérés volt, ki tudja, hogy hova tartott volna a kapcsolatunk enélkül. A házasságkötés pedig hát életünk egyik legnagyobb eseménye volt, és annak ellenére, hogy nem csaptunk egy ilyen több 100 fős bulit, a közeli család és a legjobb barátok voltak ott, úgyhogy egy nagyon jó hangulatú, meghitt esküvő volt. Amikor mindenki lefeküdt, akkor mentem egy kört a ház körül, a maga lakodalom az a balatonparti házunknak az udvarán volt, szóval mindenki aludt már, én pedig kimentem, és hát egyrészt ugye az egész napnak az élménye nagy hatással volt rám,
Másrészt hát egy kicsit nehéz szavakba önteni, de ott így a csillagok alatt a feldíszített kerttel így egy ilyen nyugodtságérzés, egy ilyen harmónia telepedett rám. És hát az az érzés fogott el igazából, hogy milyen jó élni, milyen jó dolgom van a világban.